Sziasztok! Ezúttal Ady Endréről fogunk tanulni. Ugye miután megismerkedtünk a nyugat folyóirattal kapcsolatos legfontosabb tudnivalókkal, nézzük az első és talán a leghíresebb, legfontosabb, legnagyobb sztár szerzőt, Ady Endrét. Igyekszem megint gyors lenni, ahogyan láthatjátok a dián, három nagy témaköré csoportosítottam a mondandómat, mindegyiket csak nagyon röviden. Tehát ez nem egy alapos, mély elemzése Ady művészetének, inkább csak egy általános áttekintés, illetve ha nagyon szorul a hurok dolgozat előtt, és csak egy videót van időd megnézni Ady Endréről, akkor ha ez az, akkor néhány alapvető ismeretnek így is a birtokába kerülhetsz. Na, kezdjünk is bele. Először nagyon-nagyon röviden Ady életútjával kapcsolatban néhány adat, néhány tény. Ugye ő Észak-Erdélyben Érmincenten született. Ezt nekünk 22. kerületieknek fontos tisztázni, hogy nem Érd, mint Szenten, hanem Ér, mint Szenten. Ez gyakori hiba dolgozatokban, hogy Érd, mint Szentet írtok, de nem. Ér, mint Szenten született, Észak-Erdélyben. Egy elszegényedett nemesi család sarja ő. Ez azt jelenti, hogy van ugyan nemesi címe a családnak, de pénze már nem igen. Gyakorlatilag paraszt életmódot folytatnak. És egyébként kálvinista, vagy más szóval református vallású a család. Az iskoláiból két helyen végezte az alapvető, alapfokú és középfokú tanulmányait, egyrészt Nagykárolyban, illetve az Ilahi gimnáziumban tanult. Érettségi után aztán beiratkozott Debrecenben az egyetem jogi karára, járogatott is egy darabig, de emellett már újságíróként is kezdett dolgozni, ami aztán szépen el is terelte az egyetemtől, és nem is fejezte be a jogi tanulmányait. Ez csak egy ilyen érdekesség, hogy én is debreceni egyetemista voltam, és ott elég nagy legendáriuma van annak, hogy milyen egyetemista volt ott Ady Endre. Hát finoman fogalmazva nem arról maradtak föl történetek, hogy milyen sokat tanult. Tehát Debrecenben járt egy darabig a jogi karra, de nem fejezte be. Itt van egyébként egy fiatalkori kép, sőt, tulajdonképpen ez még egy ilyen kamaszkori, ha jól sejtem, gimnáziumi kép a nagyon fiatal Ady Endréről. És innentől kezdve nem is mennék bele részletesen az életútba, hanem két csomópont köré csoportosítva mondanék el néhány dolgot. Az egyik néhány város, aminek Ady életében fontos szerepe volt, ezek közül az első Nagyvárad. Nagyvárad Ady idejében még egy egészen más hely volt, mint manapság, akkor kifejezetten egy nyüzsgő, nagyon modern, nagyon izgalmas, kulturális, nagyon gazdag kulturális élettel bíró helyszín volt, és itt kezdett újságíróskodni a fiatal egyetemről éppen, hogy mondjam, kiugrott Ady Endre. Az Itteni Szabadság című lapnál kezdett újságíróskodni 1900-ban. Ez egyébként a Szabad Elvű Pártnak volt a kiadványa. Tehát egyrészt azért fontos ez a város, mert itt kezdett komolyabban az újságírással foglalkozni. Itt egyébként be is került ugye a helyi kulturális, irodalmi életbe. Ugye ott is egy nagyon eleven kávéházi élet volt. Számos barátot szerzett itt, de ami miatt igazán fontos még ez a város, hogy itt ismerkedett meg 1903-ban Diósziné Brüll Adéllal, elfelejtettem kijavítani a diát, valójában nem Y-nal írjuk a Diósit, de nem volt még rá időm, pontosan elfelejtettem kijavítani, tehát helyesen Ivel Diósziné Brüll Adéllal itt ismerkedett meg, aki ugye majd az ő egyik legfontosabb múzsája lesz, akit a verseiből Léda néven ismerhetünk. És aki ebben az időben egyébként, amikor Adival megismerkedtek, akkor éppen Párizsban élt, életvitelszerűen, csak néha látogatott haza Nagyváradra, és az egyik ilyen alkalommal ismerkedett meg ezzel a fiatal újságíróval, akit Ady Endrének hívtak. Hoztam egy-két, pontosan kettő fotót ebből az időből is, ez még mindig a fiatal és jóképű, és még nem annyira megviselt Ady Endre, aki Nagyváradon élte a fiatal értelmiségiek laza életét. Egyébként, hát ezen sokat szoktak dagonyázni ebben, hogy ő mennyire kicsapongó életet élt, az tény, hogy egész életében mind a két végén égette a gyertyát, ennek is tudható az be, hogy viszonylag fiatalon, ugye 42 éves korában majd meg is hal. Nagyon ne szaladjunk ennyire előre, itt még a fiatal is életerős Adival
van dolgunk, jaj, vissza a városokhoz, bocsánat. Tehát Nagyvárad volt az egyik fontos helyszín, a másik pedig Párizs. Először 1904-ben utazott ki Lédához Párizsba. Ez egy nagyon érdekes történet egyébként az ő szerelmük, majd később beszélünk erről egy picit részletesen is. Az a lényeg, hogy többször jártak együtt Párizsban, de mint mondtam, Léda ekkor itt élt, és egész életében egy nagyon-nagyon vágyott helyszín volt Adi számára Párizs. Tulajdonképpen Párizs tekintette a valódi szellemi otthonának, folyamatosan, amikor éppen nem Párizsban volt, akkor folyamatosan Párizsban vágyódott, és egész életében egy ilyen totális ellentéte volt mindannak, amit Magyarországban nem szeretett, amit Magyarországban lehúzónak tartott, annak tökéletes ellentéte volt Párizs. Nem véletlen, hogy számos versben meg is örökítődik ez a helyszín. Tehát ahogyan itt írom is, többször is járt Párizsban, egyszer egy egészen hosszú időt, majdnem egy évet is itt töltött, és aztán utána is még öt rövidebb látogatást tett. Lényeg a lényeg, hogy egy fontos helyszín volt Párizs. Itt Léda vezette be őt a francia kulturális életbe, illetve a francia irodalomba. Adival ellentétben Léda egészen jól beszélt franciául, úgyhogy az ő segítségével olvasta például a francia szimbolisták verseit, és tehát azon kívül, hogy a szeretőjével, akit nagyon szeretett, élt Párizsban, ez kulturálisan is egy nagyon meghatározó időszak volt a számára. Jó, Párizs volt a másik fontos helyszín, és akkor még Budapesthez kapcsolódóan néhány információ. 1905-ben költözött Budapestre, ekkor kezdett dolgozni a Budapesti Naplónál, egyébként ez is egy ilyen liberális, szabadelvű lap volt, és amíg a nyugat el nem indult, 1908-ban, addig elsősorban a Budapesti Naplóban publikált. Ugye azt már tanultuk, hogy a nyugat az 1908-ban indult, és ennek gyakorlatilag az indulásától egészen a haláláig Adi munkatársa volt, folyamatosan publikált benne, szerkesztőként dolgozott, és azt lehet mondani, hogy a nyugatnak az egyik, sőt nem az egyik, hanem a legnagyobb sztárja volt Adi, a legfőbb reklámarca. Tehát a nyugat nem lehetett volna az a folyóirat Adi nélkül, ami lett, és Adi sem lehetett volna az a költő a nyugat nélkül, aki végül is lett. Tehát a nyugat az meghatározó Adi Endre karrierjében. Aztán 1909-től már egyre többet betegeskedett, egyre inkább leromlott az egészségi állapota. Ugye ehhez nagyon erősen köze van a szifilisznek, amit viszonylag fiatalon sikerült összeszedni. Ugye a szifilisz az egy nemi úton terjedő betegség, a mai napig nem lehet egyébként gyógyítani, de ma már egész jól karbantartható. Hát Adi idejében még ez nem volt annyira egyszerű. És nagyon sokféle módon jelentkezik a szifilisz, de most nem megyek bele, de lényeg az, hogy alapvetően ez egy fontos egészségügyi probléma volt, és hát nyilván nem használt az az életmód sem, amit folytatott. Mint mondtam, két végén égette a gyertyát, nagyon súlyos függőségei voltak, alkoholfüggőség, különböző nyugtató, meg ilyen kedélyjavító szereket is nagyon sokat fogyasztott, és hát rengeteget cigarettázott, tehát elég hamar elkezdett leromlani az egészségi állapota. Aztán egy rövid ideig, miután megnősült, majd erről később még lesz szó, hogy ki volt az ő felesége, egy rövid ideig, 1915 és 17 között, ebben a két évben főleg Csucsán élt a feleségével, akiknek ott volt kastélyuk. Ez a mai napig megvan egyébként, hogyha valaki Erdélybe utazik, akkor rendszerint el is megy a Csucsai kastély előtt. Ez egy nagyon-nagyon szép kis kastély. És mondom, két évet a háború alatt főleg itt éltek, aztán 1917-ben beköltöztek a Verecspálné utcába, egy kis lakásba, amit az apósa halála után örököltek meg. Ez egyébként a mai napig egy látogatható múzeum, egy lakásmúzeum, szinte teljesen az eredeti bútorokkal, nagyon arra törekedve, hogy az eredeti állapotot visszaadják, őrizték meg ezt a lakást, és érdemes ide ellátogatni egyébként. De aztán rohamosan romlani kezdett az egészsége, úgy szellemileg, mint fizikailag tulajdonképpen teljesen leépült, erről vannak különböző feljegyzések, és aztán végül egy szanatóriumban halt meg 1919. január
27-én. Itt két képet választottam, nekem ez az egyik személyes kedvencem, Babicsot és Adit ábrázoló kép, ez a nyugat virágkorának egy ikonikus fényképe, ők egyébként nagyon jóban voltak Babicssal. A másik pedig egy barátjával, Stromfeld Nándorral készült, ez is szerintem egy nagyon, nagyon érdekes és jó fotó. Tehát ez volt az a három város, ami Adi életében meghatározó volt. Akkor nézzük egy kicsit azt a két nőt, akiről mindenképpen beszélnünk kell, ha Adiról beszélünk. Az első a már említett Diótiné Brüll Adél, aki még mindig ível írja a nevét, csak itt rosszul szerepel. Ugye, mint mondtam, Nagyváradon ismerkedtek össze, és a verseiben Léda néven emlegeti, ezt úgy hozta össze ezt a Léda nevet, hogy egyszerűen megfordította az Adél nevet, és így lett belőle Léda, aki egyébként a görög mitológiában egy fontos alak. Nem van hagyománya Lédának az irodalomban, az a lényeg. Léda idősebb is volt, gazdagabb is volt, tulajdonképpen egy jóval magasabb társadalmi osztályból származott, mint Adi, jóval műveltebb is volt, tehát egy abszolút európai, nagypolgári életmódot folytató nő volt Léda, és mégis valahogy egymásba szerettek ezzel a nagyon tehetséges, de hát akkor még tulajdonképpen névtelen fiatal költővel. Az ő szerelmük az 9 évig tartott, 1903 és 1912 között voltak együtt, és ez egy nagyon furcsa kapcsolat volt, ugyanis a Diósi Ödön, így hívták Léda férjét, tudtával és beleegyezésével tartott ez a kapcsolat, sőt Párizsban gyakorlatilag hármasban éltek együtt. Ugye ezt tudni kell, hogy a házasság az akkoriban még nem azt jelentette, mint manapság, eleve inkább egy gazdasági társadalmi kapcsolat volt ez. Lédaik esetében meg hangsúlyozottan így volt, Léda egy csalódás után menekült ebbe a házasságba, a Diósi Ödönnek pedig kellett egy fedő házasság, hogy az ő homoszexualitását azt tulajdonképpen titkolni tudja. Tehát ez is benne volt ebben a történetben, hogy itt szerelem nem volt férj és feleség között, hanem csak egy nagyon jó barátság és egy nagyon jó érdekszövetség. Igen, és ugye Léda nem ezek miatt, a szerelmi szálak miatt fontos, hanem azért, mert Adi költészetének az egyik legfontosabb ihletője, a Léda versek, azok a szerelmi lírának egy egészen új szintjét hozzák létre a magyar irodalomban, erről majd fogunk tanulni részletesebben is. És ugye az egyik leghíresebb szakító vers a magyar irodalomban, az elbocsátó szép üzenet, amilyet azt hiszem, hogy egy lány sem szeretne kapni a szerelmétől, de ettől függetlenül még ez egy nagyon fontos vers, ugye itt hoztam egy képet Lédáról is, hát ez egy eléggé retusált, nem igazán élethű fotó. Egyébként egy nagyon szép lány volt, és egy ilyen nagyon öntörvényű, kicsit vadóc, tehát egyáltalán nem egy ilyen tipikus korabeli úrlány volt Léda. De a másik meghatározó nő Adi életében, Csinszka, őt egyébként Bonca Bertának hívták, ő egy jómódú erdélyi családnak a sarja, mint mondtam, egy egész szép kastélyuk volt Csucsán, és az az érdekes, hogy itt a lány vette fel a kapcsolatot Adival, ő egy svájci lánynevelő intézetben tanult éppen, amikor 16 évesen elkezdett, tulajdonképpen egy rajongói levelet írt Adinak, aki egyébként nagyon népszerű volt a nők között, ugye, a képek alapján nekünk nem tűnik különösebben jóképűnek, de tényleg imádták a nők, tehát egy igazi, igazi celebritás volt, és Bonca Berta pedig valamiféle ilyen rokoni szára hivatkozva vette föl levélben a kapcsolatot Adi Endrével, és aztán leveleztek évekig, amíg szerelem nem szövődött a dologból, és ez odáig jutott ez a kapcsolat, hogy 1915-ben el is vette feleségül Adi Bonca Bertát. Természetesen a család az nem rajongott ezért az ötletért, de végül is összeházasodtak. És ugye Csinszka is egyrészt azért fontos Adi életében, mert az utolsó éveiben ő az, aki mellette van, amikor már tényleg a fizikai meg a mindenféle leromlás vesz erőt Adin, tehát egészségügyileg tényleg nagyon rosszul van, és ő mellette van végig ápolja,
próbálja kordában tartani a mindenféle függéseit, tehát tényleg tulajdonképpen nagyon odaadó a nápolyi Adit. De ami miatt Csinszka fontos, az szintén az, hogy nagyon fontos múzsa Adi költészetében. Ez már egy más típusú szerelmi líra, amit ő képvisel. A Csinszka versekben a szerelem már inkább egy ilyen vágyott menedék, nem pedig az a harc, mint a Léda versekben. És annyit még érdemes elmondani Csinszkáról, hogy az utókorban hosszú évekig nagyon mostohán bántak vele, mindenki rajta köszörülte a nyelvét, hogy egy milyen számító perszóna, aki manipulálta ezt a szegény beteg költőt, aztán ráadásul még volt egy kis viszonya később Babicssal is, miután Adi meghalt, szóval így a valódi Csinszka az tulajdonképpen csak mostanában kezd, hogy mondjam, napvilágra kerülni. Itt most mutatok még néhány képet, ez egy balatonfüredi fotó. Ez szerintem egy nagyon szép kép, itt Adi édesanyja, Adi és a fiatal felesége Csinszka, ez egy nagyon jól elkapott pillanat szerintem. Ez Adi egy kutyuskával, szerintem a pesti lakásban készült, mert gyanúsan hasonló berendezés van ott is, de erre nem mennék mérget. És ez pedig egy nagyon ismert kép, ahol látszik, hogy Adét már mennyire nincs jó bőrben, és mellette pedig ez a szép, üde, fiatal felesége.